Na csók, mindenki, én Sosó vagyok. A mai videóban a raktárrablást szeretném nektek bemutatni. Vágjunk is bele. A raktárrabláshoz szükségünk lesz egy lőfegyverre, némi lőszerre bele és egy robbanószerre. Ha ezek mind nálunk vannak, nincsen más dolgunk, mint idejönni maga a raktárhoz. Amint ide értünk, rá kell nézni a bal szemünkkel az elektrodobozra, és zár a kiiktatása. A szokásos minigame. Majd ha ez megtörtént, a karakterünk a robbanószert fel fogja helyezni. Miután ezekkel is megvagyunk, nincsen más dolgunk, mint belépni az épületbe és megküzdeni az NPC-kkel. Miután az összes NPC-t kiiktattuk, nincsen más dolgunk, de ládákat kifosztani. Után mind a 6 ládát sikeresen kifosztottuk, nincsen más dolgunk, mint bejönni ebbe az irodába, ránézni a harmadik szemünkkel a laptopra, és meg kell hackelnünk ahhoz, hogy ki tudjuk menni a raktár épületéből. Ez a hackrendszer már egyébként ismerős lehet nektek az előző videónkból, aki viszont azt még nem látta, el is mondom, hogy hogyan működik. 4 rublikát látunk, mindig a legutolsónak az első 3 betűjét kell nézni lefele, szóval most RAM, LIN és VC. Az a lényeg, hogy ez a 3 betű valamelyik 3 rublikába el van dugva, és ezt kell megkeresnünk. Mint ahogy láthattátok, megtaláltam az egyiket, és van arra esély, hogy a harmadik, azaz a negyedik rubrika változik. Most például ugye más számot kell keresnünk, más írás kell keresnünk, Fire, VR és B. Ez igazából változhat, nem mindig változik, viszont megvan arra is az esély, hogy ugye változik, és ilyenkor nyilván értelemszerűen az újat kell keresnünk. Amiután ezzel meg vagyunk, bal alul fog jönni nekünk egy értesítés, hogy sikeresen az árak feloldódtak, és igazából tiplizzünk el innen, mivel hamarosan kiérkezett a rendőrség is. Remélem, hogy tudtam nektek segíteni. Ha így van, gyertek fel a szerverre és próbáljátok ki a rablást. A leírásba ott lesz a link. Legyetek jók, sziasztok!